Engedjétek hozzám jönni a gyermekeket, és ne tiltsátok el őket, mert ilyeneké az Istennek országa. Mindenki a maga városába, hogy összeírják. Hallod, kedves párom, most ütött az óra, nagy nap virrad a mi kicsi fogadónkra. Sokan jönnek ide az összeírásra, Augustus római császár parancsára. Tolom majd csőcsel és előkelő nemes, csak olyat fogadjunk be, aki érdemes. Olyat, aki gazdag vagy, aki hatalmas, hírünket növelni nagyon is alkalmas. Csillogó aranytól duzzad az erszényen, ruhám bíbor báson, melegít a prémen. Van-e puha ágyad, jó-e itt a konyha, éjszakára szállás, van-e itt számomra? Hogy ne volna, uram, ajtó már kitárva, az ilyen vendéget házunk várva várja. Sok ezer embernek parancsolok büszkén, szavam egy tartomány teljesíti tüstén. Ellenem, ha lázadsz borba, hol nem egy fej, egy kis fogadóba számomra van hely. Alázattal nyitom előtted a háza, azért hajlongok itt, hogy parancsot várjam. Látod-e szép hajam, szép ruham, mosam, mind akik rám néznek, értékelik nagyon. Rózsa illattal töltő meg a házat, fogadós, van a helyte nálad? Lép be, jó kisasszony, várlak nagy örömmel, veled hajlékomban csuda szépség jött el. Felment József is a galileai Názáretből Judeába, a Dávid városába, amelyet Betlehemnek neveznek, mert Dávid házából és nemzetségéből való volt. Jó estét, fogadós! Názáretből jöttünk, fárasztó hosszú út van bizony mögöttünk. Szegény fáradt ustas, a kevésért is hálás. Kisgyermeket várunk, annak van a szállás. Áldja meg az Isten téged és a házát, akad-e itt még hely? Észnél én, mit felesz, nincs ezeknek pénzük. Kéréseiteket mi nagyon jól megértjük, de nincs hely a házban, oly sok most a vendég. Tán az istállóban egy zugocska lesz még. Ne féljetek, mert ime hirdetek néktek nagy örömet, mely az egész nép öröme lesz. Üdvözítő született ma nektek, Betlehemben, az Úr Krisztus. Ez lesz a jel számatokra. Találtok egy kisgyermeket, aki bepójálva fekszik a jászolban. Azért jött, hogy megtanítsa népét az üdvösség ismeretére. Bűnei bocsánata által Istenünk könyörülő irgalmasságáért, amellyel meglátogatott minket a felkelő fény a magasságból, hogy világítson azoknak, akik a sötétségben
és a halál árnyékának völgyében lakoznak, hogy ráigazítsa lábunkat a békesség útjára. És angyalok jelentek meg, és dicsérték a Jóistent, ezt mondván. Köszöntlek titeket pásztorok nevében, angyalszót hallottunk én a sötét égben. Sötét éjszakában fényes véget látok, azért jöttünk köszönteni téged. Angyalok dicsérnek Isten kisgyermekét, tehát vajaszgoztunk ki a létszeretetnek. Hordulunk előtted királyok nevében, minket napfelkeltéről egy csillag vezérelt. Tudjuk, kicsi gyermek, királynak születtél, királyok királya örökké telettél. Lábad elé teszünk szívünk, ajándékát, aranyát és töményeit, jó illatú mirhát. Látom, semmit sem ér, sok-sok múló kincsen, ha szívemben Jézus békessége nincsen. Értem, ellenáll az te minden kevének, s kegyelmet kap minden alázatos lélek. Tudom már, mollandós, minden földi szépség, kinek szíve tiszta, csak az igazán szép. Mekkorát tévedtünk, oly szép ez a gyermek, nagy dicsőségéről angyalkarok zennek. Már is mennyi kincset kapott, milyen gazdag, már is mennyi kincset kapott, minden urak felett hatalma legnagyobb. Kis Jézus, bocsáss meg, úgy szégyellem bánom, te vagy a legnagyobb az egész világon. Szívem ajtó megnyílt hiú csillogásra, csak éppen előtted maradt ma bezárva.
is, és most az ő éneküket, vagy több éneket? Most egy éneket tőlük is meghallgatunk, ők itt ülnek, majd fel fognak állni, és akkor meghallgatjuk az éneküket. Tábori himnuszunk volt ez az ének, és aki tudja, énekelj velünk.